Sziasztok! Ez ismét a Men's Health, és most szeretném nektek bemutatni az egyik leggazdaságosabb simáló megoldást, hogyha pontyhorgászatra szeretnél koncentrálni, vagy foglalkozni mostanában, és új orson gondolkodol, hogy mekkorát kellene venni. Ez igazából a Shimano Ultegráknak felelne meg, a legendás 14-eseknek. Ez egy Speedmaster, egy kedves barátom tavaly vásárolt egyet. Ezt most igazából a fiamnak vettem ajándékba. Mivel szeretnék neki felcsövélni egy új botot, és ő is lassan elkezd majd horgászni velem. Amint látjátok, ez egy teljesen zsírú új darab. És hát ezt fogjuk felcsövélni. Maga az orsó olyan 160 euró környékén van. És hát én már próbáltam igazából szpombozásra, és nagyon bevált. Nagyon erős, úgy, mint ahogyan az ultegrák szoktak lenni. Ez egy új színkiadás, nem teljesen fekete, hanem ilyen grafit szürkés valami megoldás. Félig feketével, hát gumi markolattal, nagyon strapabíró orsó. Mindjárt megmutatom a spombozó boton is. Mint látjátok, elég derekas darab, és bírja a nyírást. Azt gondolom, hogy ez egy Shimano orsóhoz képest gazdaságosan is nagyon jó megoldás, mert teljesen kielégíti a pontyozást minden igényét.